Hello, Fetánszk vagyok, és eljöttem a Liszt Ferenc nemzetközi repülőtérre, de nem azért, mert külföldre utazom. Érdekelt, hogy el lehet-e gyalogolni innen egészen a belvárosig, és ha igen, mennyi idő alatt. Megnéztem azért a többi opciót is, kezdjük a taxival. Jelenleg a főtaxi a reptér hivatalos szállítója. Jó napot kívánok! Napot! Csak érdeklődnék, hogy mennyi lenne a Clark Ádám téri? Egy olyan 12 000 forint körül van. Aha, köszönöm szépen! Én is. Egy gyors keresés után rájöttem, hogy a többi taxitársaság is ugyanezekkel az összegekkel tervez a hatósági árak miatt. Tömegközlekedéssel kb. 50-60 perc lenne az út, a BKK reptéri buszára 2500 forint egy-egy. Ez az a busz, aminek sokszor fogom érinteni a vonalát a nap folyamán. Lehet vonattal is menni, a MÁV vonataira csak 500 forintba kerül egy-egy. A nyugatiban 40, a keletiben nagyjából 50 perc a menetidő, de az a gond, hogy a Ferihegyi vasútállomáshoz is ki kell valahogy jutni. Ezt a legegyszerűbb a 200 e-busszal megtenni, amire ha nem szállunk le, a határútig visz az M3-as metróhoz. Megnéztem, hát ha van közösségi közlekedés, de a reptér kiesik a Molbubi és a Lime Rollerek zónájából is. Pedig amikor ezt az utat terveztem, a műholdképen észrevettem egy bicikliutat, ami a parkolótól indul. Ez a bicikliút egy jó jel arra, hogy nem lehetetlen a mai feladat. Carsharing is elérhető a reptéri parkolóból, de nem ezért jöttem ma. Rákerestem Redditen, hogy el lehet-e jutni gyalog a reptérre. Ezeknek a kommenteknek és pár térkép segítségével összeraktam egy haditervet. Mindjárt elmegy a néni. Nagyjából egy 6-7 órára számítok, meglátjuk, hogy alakul, helyi vagyok, de még soha nem láttam egy csomó részét Budapestnek, úgyhogy úgy gondoltam, hogy na most itt az ideje megnézni. 10 óra 30-kor végre elindultam. Mellettem balra jönnek ki a járművek a reptérről, jobbra pedig a parkoló. Erre lesz a repülőmúzeum is, kevesebb mint 10 perc sétára. Itt egy biciklitároló, amiről nem tudom, hogy használta-e bárki valaha, de innentől van bicikliút. Utána néztem gyorsan a Wikipédián, hogy miért Ferihegy, ha már itt élek egy jó pár éve. Nem sokan járkálnak erre, itt van mellettünk a múzeum, tehát még talán azt megnézik, de amúgy sehol senki. Most itt látok egy olyan utat, ami semmelyik térképen nem volt rajta, úgyhogy meglátjuk, hogy alakul. Nézzük meg, hogy hova vezet ez a friss beton. Sehova. Egy még épülő parkolóba, úgyhogy nem biztos, hogy ez egy jó kitérő volt. Inkább tartanom kéne magam az eredeti tervhez, mi? Úgy döntöttem, inkább visszajövök a bicikliútra, mint hogy az üres parkolóba menjek, ahol még az sem biztos, hogy van kijárat. Ha az embernek nincs bőröngye, a bicikli tűnik a legjobbnak egyelőre. Elvileg egy másfél óra alatt be lehet érni a városba. Vasárnap van, úgyhogy eléggé kicsi a forgalom is. Nem is úgy tűnik, mint akik dolgoznak. Itt lesz majd a legérdekesebb pontja ennek a kalandnak, mert nem tudom, hogy átjutok-e. Ez az, amit sokáig nézegettem, 3 opciót találtam, meglátjuk, melyik működik, de úgy tűnik, hogy át kell haladni egy reptéri portán. Nem tudom, hogy átengednek-e. Az útvonal kereséséhez próbáltam a Street View-t nézni, de annyira régi az utolsó felvétel, hogy még ez a bicikliút sincs rajta, és csak a kanyarig tudjuk megnézni, mi vár ránk. Az álterv az lenne, hogy átsétálok a kapun, de itt az Apple Maps Look Around alapján elég sokat tiltó tábla. Ha átjutnék itt, akkor balra tudnék menni a körforgalom fele. B-tervhez kicsit vissza kell ugrani, itt egy földút, ami bár sorompóval van lezárva, de ebbe az útba csatlakozik be egy lépcsősor, ami a bevezető úton egy buszmegállóból nyílik, tehát elvileg ez is egy járható út. C-terv pedig már a kapun átjutva egyenesen, át a sineken, a Ferihegyi bevezetőhöz, amin végig lehetne sétálni jó darabig. Ott van a kapu, de nyitva van. Az első bicikliset itt láttunk ezen az úton. Az, hogy láttunk egy biciklist, az jó jel. Szóval itt van ez a kapu majd nem sokára, ami vagy mindig nyitva van, vagy napközben. Lehetséges, hogy bejutunk, meglátjuk. Itt érkezik az első lehetőség, igazából ezt B-tervnek mondanám, itt balra el, mert ott egy sorompó, ami állítólag azt írja, hogy magánút, viszont azt látom, hogy egy néni jön ki a kapu felől.
Azt nem tudom, hogy a hölgy csak magától fordult vissza, vagy visszafordították. De jól hallom, jön mellettem egy autó. Busz. Soha senki. Hát, ez egyszerűbb volt, mint gondoltam. Aranyembetű. Itt vagyok a McDonald'snál, ez itt az első checkpointunk, ez nagyjából egy 40 perc volt nekem. Lehetett volna talán kicsit rövidebb, hogyha nem megyünk el ott az üres parkolóba, de most már mindegy. Itt el fogunk menni egy-két utcát, azt hiszem az még Vecséshez tartozik, és onnan irány Budapest. Itt van ez a magánparkoló. Ennek az oldalában van egy ilyen kis út. Mellettünk a vágányok mennek, és annak a túloldalán a Ferihegyi bevezető út. És ez a pici út egyszer csak megérkezik ide, egy másik út mellé, és az ott, az pedig már az Üllői út legeslegvége. Egy rövid szakaszon itt fogunk menni, amúgy teljesen egyenesen bevezetne. Egy jó hazai jeges kávé. Sosem próbáltam meg. Hamarosan vége az Üllői úti túrának, és lekanyarodunk róla Szemeretelep fele. Itt hagyjuk az Üllői úton, aztán majd később még érintjük egyszer. Itt már van bérroller, úgyhogy mehetünk azzal is. Nagyjából olyan jellegű házakra bukkanunk itt a reptér közelében, mint amire számítottam, hasonló a hangulat. Egyelőre itt csönd van. Az előbb még egy kakast is hallottam. Lesz, akinek nem mutatok semmi újat ebben a videóban, de azt gondolom, hogy sokaknak kimaradt, hogy milyenek a külkerületei Budapestnek. Én is csak egy-kettőt ismertem belőlük. Ezért is érdekel, hogy milyen a város, ahol lakom. Későbbiekben is olyan helyekre szeretnék elmenni, mint Budapesten, mint a városon kívül, ahol nem biztos, hogy mindenki megfordul. Ez az a pont, ahol minden térkép azt mondja nekem, hogy erre menjek tovább, és kerüljem ki a sportlétesítményt, de hogyha a look around-ot nézzük, akkor meglátjuk, hogy ott van egy kis út. És ez egy elég jó levágás, úgyhogy én most arra fogok menni. Vissza is tértünk a betonútra. Itt a vonat mentén végig grafitik vannak, van egy csomó, amiben tényleg sok időt és munkát beletettek. Itt véget ér ez az út, és át kell haladnunk a reptéri út alatt. Itt valamilyen ipari terület lehet. Munkagépeket látok, és azt néztem a térképen is, hogy arra nem jutok át. Hogyha arra mennék, akkor az elég hosszú lenne. Ezért haladtunk a reptéri út, ezt kerüljük ki, átmegyünk, és egy nyugisabb szakaszon folytatjuk, ugyanígy kis utcákon. Ez itt az Igló utca, egy ilyen nagyobb út, túl vagyunk a 2 órán. Amikor elfogynak a házak, akkor bemegyünk az erdőbe. Amikor a térképeken néztem, ha jól emlékszem, itt se volt még beton, tehát ez is van annyira új, hogy térképészek még nem jutottak el idáig. A kartográfusok. Nyugodt ez a kis út. Van itt egy-két ház, de épp hogy. És egyszer csak a betonból földút lesz. Remélem, hogy most nem egy magánterületre fogok bemenni, de nem látok tiltótáblát.
Szeretek bóklászni és felfedezni, új dolgokat látni mind a saját környezetemben, mind távolabb, Nézzétek, egy mosdó. városokban és természetben is. Ez a YouTube csatorna egy tök jó ürügy arra, hogy kipróbáljak új dolgokat és elmenjek olyan helyekre, amerre valószínűleg alapból nem járnék. Magunk mögött hagytuk a repteret és azt a részt, és most következik a Sárgány Center és környéke. Nagyjából 2,5 óránál járunk, és a 10 kilométer is nem sokára letudjuk. Összesen amúgy 26 kilométerre készülök és 6 órára. Meglátjuk, hogy ez mi lesz igazából. Ha szeretnél hasonló videókat látni, lájkold ezt és iratkozz fel.